Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, ez itt a Közelmúlt adás, ahol történelmi témákkal szoktunk foglalkozni. Én Fekete Rita vagyok, és nagy tisztelettel köszöntöm vendégünket, Máté Áron történészt, a Nemzeti Emlékezet Bizottságának az alelnökét. Jó napot kívánok! Kezi csókolom, üdvözlöm én is a hallgatókat. És ez olyan tekintetben egy rendhagyó műsor lesz, hogy nem konkrét történelmi eseményekről fogunk beszélgetni, hanem magáról a történelemről és a történelem oktatásról, méghozzá amiatt az aktualitás miatt, ugyanis az Európai Unióban egy olyan határozatot vagy jelentés készült, amely arra vonatkozik, hogy hogyan kellene az Európai Unió szerint, az Európai Parlament szerint az oktatást, a történelemoktatást Európa szerte egységesíteni, vagy átformálni, reformálni. Pontosan melyik szó az, ami erre illene, amely itt a határozatban előfordul? Mi a probléma? Ezt látjuk-e az Európai Parlament szerint a történelemoktatásokkal? Amikor a 19. század második felében voltak ugye az olasz egység törekvések, és az 1860-as évekre tulajdonképpen létrejött az egységes Olaszország, akkor azt mondta az egyik olasz politikus, egy elég cinikus mondás, hogy na hát sikerült létrehozni Olaszországot, most már csak az olasz népet kell hozzá megteremteni. Itt gondolt ugye azokra az nagyon erős regionális identitásokra, hát ez ugye a mai napig létezik az itáliai félszigeten. Na most ennek egy nagyságrendekkel komolyabb verziója van. Úgy is mondhatnánk, hogy sikerült egy Európai Uniót létrehozni, most már csak egy európai népet kell hozzá megcsinálni. Tulajdonképpen erről szól ez a úgynevezett nem kötelező érvényű kezdeményezés. Mondhatjuk azt, hogy ez egy ilyen terv, remény, szándéknyilatkozat, amit az EP elfogadott, és ennek a fókuszában az áll, hogy hogyan tudunk létrehozni egy közös európai történelem szemléletet, vagyis történelmi tudatot inkább, ami, és itt jön a lényeg, kérem tisztelettel, ami felváltja az Európát alkotó egyes nemzetek történelmi hagyományait. Tehát nem arról van szó, hogy úgy, hogy magyarok vagyunk, mit tudom én, baszkok vagyunk, velsziek vagyunk, dánok vagyunk, hollandok vagyunk, és egyúttal egy másik mezőben európaiak is, mert hát gondolom ön is, de hát én kifejezetten európainak érzem magam amellett, hogy magyar vagyok, tehát ez egy másfajta közösség, hanem itt arról van szó, hogy kiváltani ezeket a még létező nemzeti csoport öntudatokat egy nagy ilyen egyveleg masszával. Tehát ugye ez a kettő nem biztos, hogy ellentétben áll egymással, vagy ez emögött, az ötlet mögött az a gondolat is áll, hogy egyébként az, hogy én magyar vagyok, az valamilyen módon nem fér össze azzal, hogy európai is? Hát igen, hogy a jelentés sorai közül tulajdonképpen valami ilyesmi olvasható ki, sőt a jelentésben, vagy nem is jelentés, a kezdeményezés, tényleg ez az EU-s nyelv, amit nagyon nehéz a köznapi értelemben használni, ez olvasható ki. Hát itt van benne konkrétan egy ilyen mondat, hogy a nemzeti történelmek szent teheneivel le kell számolni. Most ugye ez azért elég meredeken hangzik, talán egy kicsit a pongyolja is egy ilyen nagy horderejű, meg hát ez mégiscsak az Európai Parlament, ez egy komolynak gondolt testület, vagy hát annak vélelmezett. Igen, szóval ez arról szól, hogy már nincs szükségünk ezekre a nemzeti történeti tudatokra, a nemzeti történelmi emlékezetre, hanem helyette csináljunk egy nagy közös európai lavort.
De hát ugye itt rengeteg kérdés merülhet azonnal fel, hogy akkor ki mondja meg, hogy ebben mi fér bele, mi nem fér bele, mely régióknak a történelme hangsúlyosabb egy ilyen laborban, ahogy ön is fogalmazott, tehát itt nyilván, hogy rengeteg gyakorlati kérdés felmerülhet. De visszatérnék még ehhez a kérdéshez, ugye a Magyar Nemzetben írt egy cikket ezzel a témával kapcsolatban, és ha én jól értettem, ott a szovjet típusú oktatáshoz hasonlította az EP-nek ezt az ötletét. Miért? Igen, részben az emberben ilyenkor bujkál egyfajta kis ilyen piszkatúra, hogy manapság ez olyan szentségtörésnek számít, mert voltak, akik azt mondták, hogy a Szovjetunióhoz hasonlít az Európai Unió. Ez természetesen, most elnézést kérek, hülyeség, olyan szempontból, hogy nem jönnek ki még az emberért, nem viszik el, meg nincs gulág, meg nem egy ilyen brezsnyevi pangás évtizedei vannak hiánygazdasággal, meg úgy, hogy nincs sör, de ha van, akkor is csak kedden hozzák, meg egyféle. Ugye ezeket a bulgakovi jeleneteket ismerjük. Tehát ilyen szempontból nem hasonlítható. Abban a gondolkodásmódban viszont igen, hogy megpróbálnak egy ilyen nemzetek feletti, egy ilyen ernyő dologból összemosni, összevegyíteni különböző népeket. Ugye, tehát most egy kicsit nyelvészkedjünk, mit jelent az, hogy Szovjetunió? Ez szó szerint lefordítva ugye annyit jelent egyedül, hogy tanácsok egyesülése. Ugye a szovjet az tanács magyarul. És akkor ennek ellenére ugye azt olvashatjuk, hogy a történelmi munkákból, hogy mondjuk a szovjet emberek. De mi az, hogy szovjet ember? Az a tanács ember. Tehát ez abszurd történet. A szovjet ember az egy célkitűzés volt, hogy ne legyen többé olyan, hogy nem tudom, grúz, belarusz, mit tudom én, üzbég, és így tovább, hanem helyette legyen egy ilyen nagy oroszul beszélő, marxizmus, leninizmussal átitatott massza, a szovjet egy kaptafára készülő embertípus. Na most az emberben, hát hogyha közép-európai, akkor megszólal a vészcsengő, hogy itt a szomszédban már volt egy ilyen kísérlet, meg azért volt már ilyen internacionalizmus, ugye? A proletár nemzetköziség, ezekre a kifejezésekre még emlékszünk, és akkor most hirtelen valaki megint kitalálja. De igazából nem csak felolvasom, mert ez a kezdeményezés, ez egy úgynevezett jelentésen alapul, itt van a kezemben, ez a Kulturális és Oktatási Bizottság, mármint uniósnak a jelentése, következőt mondja, hogy nyersen fogalmazzunk, a világ elvehet az európai identitás nélkül, ahogyan elvehet az EU nélkül is, de igazából nagyon jól elvehet a nemzeti identitások és a nemzetállamok nélkül is. Na most ez megint egy olyan kicsit pongyola, másrészt erősen cinikus megfogalmazás, ami egy voluntarista hozzáállás, gyakorlatilag azt mondják itt ki, ebben az egy mondatban és a szövegkörnyezetben is, hogy eddig voltak az Európát alkotó nemzetállamok, most pedig mi úgy döntünk, hogy már ne legyenek. Tehát nagyon nehéz átvinni, de itt arról van szó, hogy most ez a divat, mi ezt hozzuk divatba, nekünk ezt tetszik, akkor legyen ez. Én szó szerint idéztem a jelentésből. Visszatérve itt még a szovjet párhuzamra, ugye Magyarországon hát jó ideig megélték azt az emberek, illetve nyilván az iskolákban tanuló gyermekek is, hogy bizonyos témákról nem hallottak, vagy nem lehetett tanítani, vagy nem úgy tanítottak. Történészként egyébként hogy látja, hogy ez a fajta hozzáállás, amikor valamit nem lehet az ember saját nemzetének a történelméből megismerni, vagy torzítva ismeri ezeket a tényeket meg, ez milyen károkat okoz a felnövekvő generációkban, vagy hogyan lehet ezt tetten érni ennek a káros voltát? Én inkább onnan közelíteném meg a kérdést, hogy nem csak Magyarországon, hát ez a többi
az úgynevezett szovjet blokkba tartozó országban is így volt, hogy volt egyfajta történelem, és akkor most kitalálunk helyette egy másikon. Egy mesterségesen legyártott dolgot. Most erre persze azzal jönnek, de hogy a nemzeti identitás is egyfajta konstrukció, meg így, meg úgy, meg hogy a történelem, ugye, hogy az egy tudomány, és akkor olyan nincs is az emberek fejében, csak emlékezet. Kérem szépen, teljesen fölösleges az ilyen mellébeszéléseket figyelembe venni. Volt egyfajta emberkép, volt egyfajta csoport önkép, és annak a helyére igenis teljesen végből kapott módon egy kommunista alapokon álló emberképet és egy ilyen marxista történelmi értelmezést akartak tenni. Hát de nem is értem, ez nem lehet vita tárgya, hogy úgy kezdték el az egész világtörténelmet magyarázni, hogy kezdődött ugye az ős közösséggel, ami hát így az ős eredeti állapot, ott nem tudom, valami történt, nem tudjuk pontosan, hogy mi, és hirtelen kialakultak az úgynevezett osztálytársadalmak, megszületett a kizsákmányolás, és az egész világtörténelem arról szól, hogy a proletariátus, jelentsen ez bármit, azért küzd különböző formákban, hogy a nagybetűs igazságot és a kizsákmányolástól mentes társadalmat érvényesítse, és ugye, hát már megyünk előre, ugye polgári forradalom, aztán jön a szocialista forradalom, végállomás a kommunizmus. Tehát volt egy ilyen beteljesülés, ilyen teleológikus vonal ebben a történelemképben, és akkor ehhez gyártottak le mitológiát, történeteket, föltupírozták, vagy éppen kiradírozták, ami nem tetszett. Tehát ezt azért nagyon, nagyon erősen megdolgozták. De ugye az embereknek a világnézetére, akár ahhoz, hogy hogyan szemlélik a világot, a maguk körül, a környezetet is, az meghatározó, hogy mit tanultak meg, nem? Meghatározó, hogy mit tanultak meg a saját történelmükből, hogy ők honnan jönnek, merre tartanak. Tehát amit most elmondott, ez a fajta történelmszemlélet is már világnézet meghatározó? Persze, hogyha belegondolunk egy emberi közösséget, amióta a beszéd, meg hát mit tudom én, mondjuk a barlangrajzok óta, már majd én is visszatévedek mindjárt az ősközösséghez, mondjuk a barlangrajzok óta az elbeszélt, felrajzolt, vagy akár elénekelt sztorik tartják össze a legerősebben a közös történetek. Tehát ugye szokták mondani, hogy emberi kapcsolatok az alapulhat érdeken, ugye közös érdek, akkor közös értékeken, hogy ugyanazt gondoljuk a világról, na de a legerősebb kapocs az a közös élmény, amikor fel tudjuk említeni, hogy nekünk egész egyszerűen van egy közös mesénk. Velünk együtt történt meg valami. Az ember az nem csak társas lény, hanem egy történeti lény is. Éppen azért, mint hogy a világnak van kezdete meg vége, persze nem úgy, ahogy a marxisták elképzelték, az emberi életnek is van egy kezdete, meg egy vége. És éppen ezért ebben a történetbe ágyazva jelenhet meg az ember sorsa és az ember kötődései is. Tehát, hogyha van közös metszetünk valakivel, az én merem állítani, ilyen időbeli metszetünk, akár csak az, hogy szomszédok voltunk mondjuk itt bérházban, az egy tartós kötődést fog előidézni. Most persze egy nemzet esetében, vagy mit tudom én, egy város, vagy akár egy régió esetében ez egy elvont fogalom. Tehát egyikünk se volt ott, nem tudom, mondjuk március 15-én, ugye most volt március 15-e, tehát nem mondhatjuk azt, hogy ez konkrétan velem történt meg, de pont ez a lényege az ember történelem szemléletének, vagy hosszú távú memóriájának, hogy az nem csak a saját életére, hanem az elődök, az ősök életére is bizonyos értelemben kiterjed, és a magáénak érezheti. Ha a magáénak érzi, akkor lesz egyfajta hovatartozási ingerenciája. Tehát én akkor ezt a sztorit vállalom. Ez a március 15-e, ez egy jó történet, én ennek a folytatója vagyok valahol. Nyilván nem a hétköznapokban, tehát nem mindenki azzal kell fel, hogy
hogy Jókainál ott hadonászik Petőfi a sétapálcájával, meg hogy az hány órakor történt, meg mi volt a Pilvaxban, de mégis azért kitűzi a kokárdát, meg elviszi a gyerekét a múzeumkertbe, mert ez az övé. És nagyon jó, hogy erre tért rám, ezt szerettem is volna kérdezni, hogy nem tudom, hogy ebből a szándéknyilatkozatból vagy ötletelésből az Európai Parlament részéről kiderül-e az, hogy itt a történelemnek a úgymond reformjával kapcsolatban ez érinti a nemzeti ünnepeket is, hiszen ha a magyar történelemnek ezeket a fontos állomásait kivesszük, vagy csak így pici keretes írásban taglaljuk mondjuk egy történelemkönyvben, akkor valóban a nemzeti ünnepeknek egy gyermek számára hol az értelme, miért megyünk akkor ki akár megkoszorúzni a Petőfi szobrokat minden településen, tehát hogy hol van ennek ebben a helye, ez látható? Na most tehát ebben a jelentésben, ebben a kezdeményezésben nem olvastam, és a jelentésben sem kap ez hangsúlyt, tehát ezek azért nagyon erős szimbólumok, meg egy csomó nyugati országban más a nemzeti ünnep, Hollandiában például a királynő születésnapja volt. Tehát az uralkodó születésnapja, ugye hát azt elmondott. De ennek ellenére van ugye ez az Európa nap. Május 9. Most ez egy kicsit olyan gyanúsan egybecsúszik a második világháború befejezésével. Ugye itt vannak viták, hogy akkor most 7-én kezdték el aláírni, akkor 8-án, vagy akkor 9-én, ugye szovjet és nyugati eltérő más időzónában vannak. Meg hát ott visszatapsolták, hogy nem jól írta alá, meg hogy máshol is írják alá. Ez most nem ez a lényeg. A május 9-e, ez ugye más miatt is, tehát ennek európai történeti vonatkozásai is vannak. Schumann, szén és acélközösség, francia-német megbékélés egyik kezdeti fázisa. És kérem szépen, erről elég ironizálva egy néhány évvel ezelőtt elhunyt nagy tekintélyű brit történész professzor, Norman Stone, a következőt mondta, ezt a május 9-et ugyanis főként Németországban nagyon megülik ezt az ünnepet, tehát egész hét, itt már Európa hét van, és azt mondta Norman Stone, hogy a németek azért akarnak ennyire jó európaiak lenni, mert így megszűnnek rossz németeknek lenni. Tehát ugye, most elnézést kérek, második világháború után Németország küzd azzal az örökséggel, amit a nemzeti szocialista rémtettek jelentenek. Nyilván ott is föl lehet fedezni, mert voltak ellenállók, mint a Fehér Rózsa, a Krejsaui kör, meg a katonatisztek, tehát lehet próbálni valami másik örökséget is, de mennyivel egyszerűbb azt mondani, hogy hát mi már nem is németek vagyunk, hanem európaiak, ugye? Na most visszatérve itt a nemzeti ünnepekhez, tehát én szerintem ezt egyelőre senki nem akarja így piszkálni. Inkább behozták ezt, hogy Európa nap, meg ennek egy más jelentése van. Tehát ez inkább kicsit olyan augusztus 20-hoz hasonlítanám magyar szinten, tehát hogy egy ilyen alapítási ilyen születésnap, mondjuk. Na most, amire viszont még mindenképp ki szeretnék térni, mert azért fontos, hogy továbbra sem sikerül következetesen azt leírni a határozat, vagy hát a kezdeményezés alapjául szolgáló jelentésben, hogy kommunizmus. Tehát még mindig itt a 28. oldalon olvashatjuk, hogy a nemzeti szocializmus és a sztálinizmus. Tehát egyszerűen elképesztő, hogy itt az utópia roncsaiba még mindig kapaszkodnak, mert nem, tehát a Sztálin az nem egy eltérő jelenség volt, az logikusan következett mindabból, amit Leninék elkezdtek építeni. Tehát ne próbáljuk itt mosdatni azt, hogy kommunizmus. Mi a különbség? Miben látja a főbb különbséget a két fogalom között? Hát ebben, hogy a sztálinizmus az tehermentesíteni próbálja a kommunizmust, mint hogyha előtte meg utána az nem lett volna az emberi természettel ellenkező, az istenség létezését tagadó, az embert a történeti valóságból kiragadó, és úgy egyáltalán a valóságot megerőszakoló ideológia. Hát nem, hát a sztálinizmus volt a hibás, ott elrontott, a hibák történtek, ugye ez a Hruscsovi mosakodás.
Na de majd most. Nem sikerült az utópia először, másodszor, harmadszor, negyedszer, ötödször, hatodszor, hát ha sikerül. Mondjuk még ha beledöglünk is, ugye? Igen. Jó, értem. Bocsánat, erre ki kellett térni, mert ugye ez olyan zavaró az ember szemét közép-európai történészként, úgy megítélje, hogy ez a sztálinizmus, szóval ez már volt ilyen. Mi az egyébként, amit még a jelentésben így történészként fontosnak tart, ami, tehát, hogy idézett már ebből, hogy ugye itt a nemzetek és az európai identitás szembeállítása egymással, illetve, hogy mind a kettő nélkül jól meglennénk, vagy így az egyik másik nélkül. Tehát mi az, ami még esetleg ebben most magyar szemmel is kiemelendő? Magyar szemmel itt van rögtön például a 22. oldalon, a 2014-2020-as időszakra vonatkozóan a pénzügyi válság és a menekült válság felhozza a kérdés, az európai értékek és a közös szolidaritás ügyének a kérdését. Milyen messzire terjedhet a feltétel nélküli szolidaritás, és a jogok és kötelességek hogyan viszonyulnak egymáshoz. Tehát itt megint ez az elkenegetés, ez a fogalmilag, meg egyáltalán egy ilyen műprobléma. Tehát mit jelent az, hogy menekült válság? Ez egy migráns válság, és nem arról van szó, hogy itt voltak az úgynevezett euroszkeptikusok, akik gonosz módon ezeket a menekülteket nem akarták befogadni, hanem arról van szó, hogy Európa nem egy feneketlen zsák, ami mindent el tud nyelni, már elnézést kérek a brutális hasonlatért. Tehát azért ezzel az EU-s szöveggel van tele, és így nagyon izgalmas az, hogy azt mondják benne, hogy hát nem föntről lefelé kell ezt az európai identitást megalkotni, és itt majd mindjárt meg kitérek erre a szóra, hogy identitás, hanem lentről fölfelé, tehát hogy ő majd finanszíroz mindenféle úgynevezett civil szervezeteket, egyesületeket, és hogy majd ezek a saját lakókörnyezetükben előmozdítják, úgymond az európai identitást. Na jó, de hát itt ugye hozunk egy határozatot fönt, hogy ne föntről lefelé legyen. Persze valahol el kell kezdeni, de azért mégis van ebben egy ilyen abszolút humor, és itt ez a kérdés, hogy identitás, tehát itt szerepel ugye ez a meglehetősen nehezen megfogható kérdés, hogy az úgynevezett alkotmányos identitás. Tehát, hogy valakinek, mondjuk Németországban nem az jelenti az identitását, hogy mondjuk Goethe, vagy a Walter von der Vogelweide a középkorból, mondjuk így irodalmi értelemben, vagy mit tudom én, Wagner, ugye, zeneileg, vagy ezek a kicsit ijesztő népmesék, amiket ugye összegyűjtöttek, hanem neki az jelenti az identitását, hogy ő a német alkotmányt aláírja gyakorlatilag, mint állampolgár. És szóval ez azért így nagyon kevés ahhoz, hogy egy emberi közösséget formáljon. Arról nem is beszélve, hogy mondjuk a Lisszaboni szerződést azt tekinthetjük európai alkotmánynak, de nem tudom, hogy létezik-e élő ember, aki azt az apró betűkkel együtt képes végigolvasni. Ebből a 28 oldalas jelentéstervezetből egyébként mit érez ki, hogy annak ellenére, hogy itt ilyen alapvető dolgokról van szó, mint identitás, ami minden embernek hát a legalapvetőbb tartozéka, ha itt tetszik, ennek a változtatásáról, finomításáról, ha beszélünk is, mennyire érződik ki ebben a jelentésben, hogy emberközeli, hogy úgymond érti, hogy miről szól, érti, hogy az emberek hogyan gondolkodnak, vagy benne van megint ez a felülről megmondjuk, hogy mit szeretnénk, és elrugaszkodva az embereknek akár a vágyaitól, vagy attól, hogy most hogy érzik magukat, hiszen most benne vagyunk egyébként egy kontextusban, egy helyzetben. Persze, tehát én nem véletlenül hoztam azt a szovjet hasonlatot, tehát ez is egy mesterségesen kiagyalt ötlet, amit egy
tehát a népesség egészéhez viszonyítva egy viszonylag szűk evit próbál meg átvinni. Ugyanakkor azt ne felejtsük el, hogy ennek azért lehetnek bőven hullámai a társadalom szélesebb rétegeiben is. Én most 2 ellentétes példát hadd mondjak önnek. Még 1994-ben másodikos gimnazista voltam, amikor volt egy ilyen csereutazás. 1 hétre jöttek ide a holland gimnáziumból, és mi is kimentünk Hollandiának, így nem annyira frekventált részére Enschedébe. És akkor én ott megkérdeztem, teljesen véletlenül a helyi sörgyár egyik fő menedzserének a lányához voltam ott beosztva, tehát hogy voltak ilyen családoknál itt is, meg ott is, hogy kit várt vendégül, és pont ki volt írva ilyen nagy plakáton, hogy jönnek az európai választások, hallasd a szavazatodat. Tehát, hogy laat uw stem horen, kis ilyen szójáték, és akkor megkezdtem az öreget, hogy akkor elmegy-e szavazni. És én? Hát dehogy megyek. De hát mit, hogyha ez ilyen kicsit röhelyes dolog lett volna. Na most 94 óta azért elég sok víz lefolyt, hát mondjuk Hollandiát nézzük, akkor a Rajnán, és rögtön egy ellentétes előjelű példa. Egyik barátom, amikor csatlakoztunk az Európai Unióhoz, tehát ez ugye 2004, ez 10 évvel később, és Közép-Európa Magyarország, a csatlakozáskor pont a Balatonon vitorlázott, és akkor utána ilyen jó érzéssel eltelve mondta, hogy na, amikor csatlakoztunk, akkor mi uniós zászlót tűztünk ki, ugye minden hajón ki kell rakni a felségjelzést, és hogy nem a magyar zászlót, hanem az uniós zászlót. Tehát azt láthatjuk, hogy az egyik esetben, ugye az még az integrációnak, az európai integráció korai fázisa volt, 1994, az egész akkor még kicsit olyan elrugaszkodott dolognak tűnt, plusz volt egy erős csoportöntudattal rendelkező országnak, egy viszonylag tehetős, meg olyan jól megalapozott életet élő egyik tagja. A másik oldalon meg van egy viszonylag fiatal, és egy olyan ország polgára, egy olyan ország történetének a részese a másik példában, amely hát elég sok bukdácsoláson keresztül ment a 20. században, hogy úgy mondjam, nem volt ez maradéktalan sikertörténet. Tehát azért azt lehet látni, hogy a nagy dolgok, hát egyfajta gravitáció létezik az emberi társadalomban is. Tehát az ilyen nagyszabású dolgok a kisebbeket mindig vonzani fogják. Tehát ez mindig így lesz. De én az egésszel csak annyit szeretnék mondani, hogy azért ez, hogy így feloldódjunk, hogy ne mondjuk azt, hogy franciák, németek. Szóval ez szerintem nem feltétlenül egy sikeres vállalkozás, és nem is működőképes egyelőre, ezt pont a Covid idején láthattuk, gyakorlatilag az Unió az megbukott válságkezelésből, és minden nemzetállam rögtön a saját polgáraira kezdett el gondolni, és ez nem azért, mert hogy nemzeti identitás, hanem ennek nagyon egyszerű okai vannak, amíg külön léteznek szuverén döntéshozó testületek, tehát nemzeti országgyűlések, parlamentek, nemzeti választójog, addig a politikusok elsősorban arra fognak figyelni, és oda lesznek felelősek. Tehát akkor leváltják őket, hogyha a nép úgy érzi, vagy a választók úgy érzik, hogy ez de nem sikerült jól a válság kezelése. Tehát azért ezt láttuk, hogy minden szép elgondolás, meg unió, meg európai identitás, van egy éves helyzet, és akkor hirtelen rövid zárlat van. Márpedig a Covid az egy elég éves helyzet volt. Ezzel a jelentéssel kapcsolatban több véleményt, ahogy meghallgattam, hogy 2 kicsit ilyen szélsőséges álláspont rajzolódott ki. Az egyik azt mondta, hogy hát ez csak egy ötlet, van ebből egy tucat az Európai Parlamentben, mindenféle dolgokkal kapcsolatban ötletelgetnek, nem kell komolyan venni az egészet. A másik oldal pedig már így azt vizionálta, hogy most jönnek, és akkor történelemkönyveket mind át kell írni, és most már itt tartunk. Ön hogy látja ezt, mennyire kell komolyan venni egy ilyen jelentést, vagy itt ennek igazából az a lényege, hogy lássuk mögötte lévő szándékot, mert ez nyilván nem csak az oktatás
oktatással kapcsolatban jelenik meg, a történelmi oktatással kapcsolatban, hanem egyéb más intézkedésekben is megjelenhet. Mint a szándék, arra gondolok. Na most szerintem itt az egésszel kapcsolatban arra kell odafigyelni, hogy ezt egy csomó ember nem érzi olyan húsba vágónak, hiszen én történész vagyok, én tényleg ezzel fekszem, de a legtöbb embernek ez ilyen ünnepek, vagy megnéz egy filmet, vagy elolvas egy, tehát ez annak ellenére, hogy az identitásának a magját alkotja. Na de pont ezért egy ilyen lopakodó törvényalkotással, hogyha nem figyelünk oda, nem kezdjük el verni a tamtamot, akkor igenis lehet, hogy egy pillanat alatt ott veszünk, hogy ilyen uniós előírások jönnek létre, hogy akkor már pedig a tankönyvben mi legyen, tehát csak hogy értsük, az egész arról szól, hogy mi a jó, meg mi a rossz, és ezt kiszabja meg. Tehát, hogyha mondjuk gondolunk egy október 23-ára, akkor az egy nemzeti ünnep, ami kifejezi azt, hogy a mi közösségünk mit tart jónak, és mi az, ami az ellenpont. Tehát a szovjet tank, meg az ávós, az a rossz. A fegyveres szabadságharcos, meg a reformista, meg a diák, meg a vidéki csendes forradalom részvevő, az meg a jó. Tehát nagyon primitíven fejezem ki, de végül is erről szól az egész történet, és a vége az lehet, hogy akkor elveszik tőlünk ezt a képességet, hogy mi eldöntsük, hogy a saját sztorinkban, a saját történetünkben mi a jó, meg mi a rossz. Na pont ez nagyon jó, hogy itt hagyta abba, mert hogy ugye a Nemzeti Emlékezet Bizottságának az alelnökeként mutattam be, és hát sokak számára kérdés az, hogy a történelem mennyire szubjektív, mennyire tud egyáltalán objektív lenni a történelem. Most azt mondjuk, hogy az európai történelem, és akkor itt nyilván nemzeteknek a történelméről beszélünk, de hát látjuk azt, hogy ez akár itt Kelet-Közép-Európában is feszültségeket okozhat, hogy egymás mellett élő népek bizonyos történeteket másképpen mesélnek el otthon. Mennyire kell, hogy ebben legyen egy konszenzus? Mennyire jó az, hogy így mindenki maga mesélheti el a saját történetét a gyerekeinek? Hát először is szerintem ez azért legyen már minden közösségnek a szíve joga, hogy elmesélje a saját történetét. Mondom ezt úgy, hogy tényleg Közép-Európában, de mondjuk a Baltikumban is gyakorlatilag egymást kizáró narratívák léteznek szomszédos országokban. De hát mit tudom én, Litvániában Vilnius, az teljesen egyértelmű, hogy egy ősi litván város. És ez körülbelül így is van, a legjobb tudásunk szerint, kivéve, hogy mondjuk 600 éven keresztül ez egy szinte kizárólag lengyel lakosságú város volt, és a lengyel kultúra, meg a lengyel katolicizmusnak egy központi kisugárzó pontja volt. És akkor a lengyel meg a litván ebben nem fog egyet érteni. Tehát itt most nem kell megint persze a kérdés mögött azért valahol ott bujkál Trianon, de nem kell csak a saját példánkra gondolni, tehát itt, vagy mit tudom én, a bolgár, meg a szerb történetet is nézhetnénk, most a török-görögről, vagy akár az örmény-törökről, nem is, de én csak azt szeretném mondani, hogy ezt nem úgy lehet megoldani, mint ahogy a szovjetek, hogy elveszünk a jogot, hogy te elmeséld a sajátodat, és akkor adunk helyette, rád diktálunk, rád kényszerítünk valami teljesen elrugaszkodott dolgot, hanem én igenis hiszek abba, hogy párbeszédet kell folytatni, meg kell találni a közös pontokat, és hát lehet olyan, amikor ezek a nemzeti történelmek találkozni tudnak. Ugye ennél az ötletnél kérdés az is, hogy mit jelenthet ez a gyakorlatban. Azt mondta, hogy egy lopakodó törvényhozásra oda kell figyelni, hogy ez ne kuszhasson be akár az oktatásba, mert ugye itt nem csak az a kérdés, hogy mi az, amit tanítanak, és mi az, amit nem, hanem mit milyen hangsúllyal, mit mennyi ideig, mit milyen mélyen, nem? Hát igen, mindig az oktatásról beszélünk, én félek, hogy lassanként egy olyan korszakba kerülünk, ahol fontos az oktatás, de azért nem, tehát, hogy akkor majd szembeállítja vele, hogy ő máshogy látta a filmen, vagy nem tudom, a Wikipédián mi volt leírva. Hát meg, illetve podcastekbe, hát tele vagyunk történelmi podcastekkel. De nem csak, tehát, hogy mindig az oktatásról beszélünk, igen, de itt én azt érzékelem, hogy egy véleményklíma kialakítását célozza meg ez a kezdeményezés, meg a mögött álló jelentés,
És erről szól, hogy ezek az alulról fölfelé építkező, igazából felhatalmazás nélküli, csak ilyen saját jogon eljáró civil szervezetek akkor majd úgymond rákényszerítik az egyes kormányzatokat, hogy akkor mi vegyen, mi ne vegyen, mi a jó, mi a rossz. Tehát én inkább ezt érzem. Plusz, amit ön is mondott, ez az uniós parlamentnek egyébként egy megszokott eljárása, hogy megpróbál. Egyébként ez ilyen intézményi szempontból érthető. Tehát van egy intézmény, az nyilván akkor próbál magához nagyobb jogköröket vonni. Nem csak azért, hogy a létezését igazolja, hanem mert az ott ülők akkor azt mondják, hogy miért ne szólnánk bele mondjuk ebbe is, meg abba is. Tehát ezek létező dolgok. Történészként hogyan látja, hogy maga az európai identitás, az európaiság egyébként mit jelent itt Közép-Kelet-Európában? Mert nyilván, hogy nekünk magyaroknak ez megint egy picit másképp hat, mást jelent, mint mondjuk akár a németeknek, ugye róluk szó volt, vagy a franciáknak. Szerintem azt mondjuk ki legelőször is, hogy manapság szándékosan összekeverik azt, hogy Európai Unió, meg azt, hogy európai. Tehát ez a kettő azért tehát ez nem ugyanazt jelenti. Én például úgy látom, hogy az Európai Unió egésze valahogy a viselkedése, vagy ez nehéz ezt megfogalmazni, ugye egy ilyen mamut esetében, de a termékei azok tulajdonképpen szembe mennek, vagy az eredmények szembe mennek az eredeti európai gyökerekkel, amit ugye nevezhetünk görög, római, illetve zsidó-keresztény hagyománynak, amihez hozzácsaphatjuk még különböző germán, meg akár magyar, meg kelta, meg mit tudom én, hagyományokat is. Tehát ez az egyik dolog. A másik az, hogy ebben mondjuk a jelentés egyébként jó irányba tapogatózik, hogy van egy nagy gátja ennek a közös európai történelemnek, az, hogy a nyugati rész az nem igazán kíváncsi a közép-európai, kelet-európai, balkáni vagy balti történetekre. És nem is tudják magukénak érezni, mert mondjuk a fél évszázad szovjet megszállás, kommunista elnyomás, az ott most mit mond? Az ott nem mond semmit. Hát nem történt meg. Tehát nem tudják, hogy ez mit jelent. És úgy nem is nagyon akarják elfogadni. Ez részben visszacsatolható oda, amiről beszéltünk, hogy sztálinizmust írnak kommunizmus helyett. Mert ott lehet, hogy esetleg még van olyan, és aki azt mondja, jaj, de jó, hogy ti legalább kipróbálhattátok. Nyilván karikírozom egy kicsit. Tehát, hogy ez azért egy eléggé nehezen áthidalható dolog, ha csak a modernitás felől nézzük. Na de itt vannak olyan kérdések is, hogy honnan indítjuk Európa történetét. Mert szerintem egy csomó ember az a felvilágosodással meg a nagy francia forradalommal kezdi. Hát én, mint európai, ezt kikérem magamnak, mert akkor miért megy el megnézni a gyönyörű gótikus katedrálist? Akkor az nem európai, az nem hozzánk tartozik. És így mehetünk még ugye visszafelé. Tehát azért ez egy mélyebb, meg régebbi indítatású történet. Úgyhogy ezek mind fölmerülnek, és még egyszer ezt a közép-európai dolgot, szóval azért egy csomó esetben földinek érezzük a másikat, a magyar is a románt, a cseh meg a szlovák az nyilván. De amikor máshol találkozunk a világban, akkor az egy csomó esetben megértjük egymást a többi közép-európai emberre, még akkor is, hogyha történelmünkben véres szakadékok vannak egymás között. De mégis, tehát ez a közép-európaiság, egyébként ezt furcsa módon 80-as években pont baloldali liberális gondolkodók is elkezdték pedzegetni, hogy ez valami különös dolog, úgymond specialitás, amit érdemes megőrizni. Nem úgy, hogy kommunizmus, hanem úgy, hogy ez valami plusz hozzáadott érték. Szóval ez azért létezik. Lát arra egyébként bármilyen kezdeményezést, vagy akaratot, szándékot, hogy áttörjön ez a fajta meg nem értettség, vagy a kíváncsiságot felébreszték a nyugati társadalmakban, szakemberekben akár, hogy elkezdjék megpróbálni megérteni ezt a térséget? Hát
Mert ez lenne az első lépés, nem? Nem. Tehát, hogyha például mi tavaly a Nemzeti Emlékezet Bizottságánál a berlini, meg a kelet-németországi munkásfelkevések idején rendeztünk egy nemzetközi konferenciát, Berlin, Poznań, Budapest címmel, főként német embereket hívtunk, a nagykövetasszony is ott volt, de volt egy lengyel, meg hát mi magyarok is elmondtuk a dolgokat. És akkor a német előadók egyike, a Hubertus Knabe elmondta, hogy ezt a június 17-ét, ez hiába lenne egy német örökség, meg ez aztán tényleg egy teljesen tiszta ügy. A melósoknak elege volt abból, hogy éheztetve dolgoztatják őket, és szabadságot kezdtek el követelni. És hogy ezt elkezdték elfelejteni. Mert ugye az NSK, a nyugat-német rész, az 4-szer akkora volt, meg hát végül is ők nyerték le a keleti tartományokat. És akkor ez elkezd kikopni. Ez akkor már ugye annyira nem érdekes, meg ugye antikommunista, az ugye már gyanús, és akkor így elkezdődik az elfelejtés. És szóval, tehát hogyha Németországban ez van, hát akkor mondjuk a nagyon erős marxista, meg trockista hagyományokkal rendelkező Franciaország, akkor nem, tehát ott akkor mire számítsunk, vagy akkor ez hogy legyen. Nekik például az, hogy bejönnek a szövetségesek 44-től Normandiától, az a felszabadítás. Hát nekünk Közép-Európában az, hogy megérkeznek a szovjetek, hát az minden, csak nem felszabadítás. Tehát itt ilyen fogalmi ellentétek is vannak. Nem tudom, hogy ezt hogy lehet. Beszélgetni kell egymással, a sztorikat újra és újra el kell mesélni, úgy kell elmesélni, hogy egy nyugati ember is értse a magáénak érze. Ez nagyon komoly feladat. És hát akkor még nem is beszéltünk a déli államokról, ugye Olaszország, Spanyolország, Görögország, akiket már említett is részben itt az elején, hát ők meg aztán megint egy más perspektívából látták akár csak magát a 20. századot is. Hát persze, ezeken a helyeken polgárháborúk is voltak, és mondjuk Spanyolországban ott meg, most bocsánat, nagyon közönséges leszek, ott a kommunistázás az azért is ütközik nehézségekbe, mert ott volt utána egy Franco-féle diktatúra évtizedekig. Még akkor is, hogyha ott is puhult a diktatúra, tehát az elején a polgárháború hevében ott mind a két oldal sommásan egyszerűen kivégezte a másik szimpatizásait vagy támogatóit. Nyilván az 1970-es években már ilyenek azért annyira nem voltak, tehát ez a tömeges terror, vagy akár a 60-as években. Na de ott valaki előjön azzal, hogy a kommunisták mit csináltak, hát erről a spanyol kollégák panaszkodnak. Az egyik spanyol egyetem oktatói, hogy ő beszélne arról, hogy Spanyolországban is volt egyfajta vörös terror, a polgárháború kezdetekor, meg közben, na de akkor rögtön megkapja, hogy ő a Franco Bérenc. Tehát itt meg ilyen nehézségek vannak. Nem is véletlen, hogy nem Európában, hanem a tengeren túlon, Washingtonban jött létre az első kommunizmus áldozatainak szentelt múzeum. Ebben a mi intézményünk, a Nemzeti Emlékezet Bizottsága is közreműködött. A tengeren túli kollégák, a kommunizmus áldozatainak emlékét őrző alapítvány nagyon komoly munkát végeztek, és egy nagyon színvonalas, szörnyű szépséget hoztak létre ezt a múzeumot. Kis túlzással el lehet azt mondani, hogy akár egy ilyen ötlet is inkább, ilyen francia-német gondolkodásból ered, hiszen itt akkor beszéltünk arról, hogy se a közép-kelet-európai térséget nem is értik annyira, lehet, hogy nem is akarják, a baltiakkal szintúgy, és akkor még itt vannak a déli államok. Hát ezt így nem tudom, mert azért ennek az európaiságnak bárhol lehetnek az ilyen rosszul értelmezett, vagy rosszul megközelített európaiságnak bárhol lehetnek hívei. Tehát én most férfiasan bevallom, nem tudom, hogy ki állította össze ezt a kezdeményezést, ki volt a benyújtó, vagy egyáltalán ki mesterkedett ebben. Az biztos, hogy a németek, ahogy említettem, ők azért ebben szerepet szoktak vállalni, és egy valamiről nem beszéltünk még, az, hogy a helyzetet nem könnyíti meg, hogy itt van a szomszédunkban, vagy hát egyel arrébb Oroszország, amely egyébként a saját szempontjában teljesen érthető módon előveszi
a nagy honvédő háborút, meg a második világháborút úgy általában, meg hogy a Sztálin vezette őket győzelemre. Mert egy orosz embernek ez nem, tehát mivel az elég sokáig elhallgatták, meg megbélyegezték a terror áldozatait, neki nem azt jelenti a Sztálin elsősorban, hogy terror, neki a győzelmet jelenti. Azt, hogy ő, mint orosz, legyőzte Európát. Hát egy orosz embernek ez maga a diadalút, és hogy akkor voltak nagyok és erősek. Tehát az ember kicsit úgy érzi, hogy itt Közép-Európában ülő és kalapács közé kerülünk. De most, hogy ezt mondta, eszembe jutott ez a hír, ezt most meg akartam keresni konkrétan, de nem találtam meg, hogy Oroszország most Németországtól kérte is, vagy követelte, nem tudom melyik szó jobb, hogy itt a Leningráddal kapcsolatos eseményeket vizsgálja felül, mert hogy háborús büntetként tartják számon a németek, holott ezt az oroszok népírtásként akarják elfogadtatni. Nem tudom, hogy látta ezt a hírt, tegnap olvastam ezt a friss hírt. Bevallom, ezt egyelőre nem láttam, ugye ott szörnyű dolgok történtek Leningrád 900 napig tartó ostrománál, tehát ez nem is kétség. Én szerintem ezzel egy nagyon új csapás irányt nyitnánk, mert azért a sztálini logika is az volt, hogy hát persze tessék meghalni, mert a haza most ezt mondja a szovjet haza. Igen, bocsánat, megtaláltam közben, az MTI adta ezt hírül, hogy Oroszország egy jegyzékben azzal vádolja Németországot, hogy ellentmondásos módon kezeli a múltat, mert még a gyarmati időszakban elkövetett bűneit Berlin népírtásként ismeri el, a Szovjetunió népei ellen elkövetett náci bűntettek vonatkozásában nem teszi meg ugyanezt. Ez az alaphír. Igen, szóval a második világháború egy borzasztó ügy volt, és a mai napig tartó hullámok. Hát emlékszünk, hogy az előző lengyel kormányzat az elkezdte elővenni azt, hogy akkor mennyivel tartoznak a németek az okozott károkért. Zárójeles megjegyzés. Magyarországon sem tudjuk pontosan, hogy milyen mennyiségűt, meg milyen összegeket zsaroltak ki, úgymond háborús hozzájárulás címen, mondjuk 1941-től 44-ig a magyar gazdaságból. Ez egy zárójeles megjegyzés volt. Ez a második világháború, ez nagyon sokáig még az ERISZ almája lesz. Hát gondoljunk csak az ukrán nemzeti mozgalomra, vagy hát a radikális nemzeti mozgalomra, amelynek a gyökerei ott vannak. Az oroszok számára ők a náci bérencek, meg a fasiszták, és hát most magunk között valljuk be, hogy azért volt abban a nemzeti mozgalomban olyan, ami erősen hajazott a nemzeti szocialista elgondolásokra. Tehát azért azt nem mondjuk, hogy az teljesen más volt. Nem nevezhető egyértelműen nácinak, de hát azért ott volt egy közös halmaz. Már elnézést kérek. De hát mondjuk egy ukrán az mibe kapaszkodjon a szerencsétlen? Évtizedek óta ezt a Nyugat-Ukrajnában divatos, ezt a radikális, kicsit soviniszta történetet erőltetik neki, akkor neki ez marad. És mondjuk, hogyha az ember előjön olyanokkal, hogy mondjuk Kárpátalján a szovjet időkben a ruszin, tehát a helyi identitást, azt a folklorizmus elleni harc örve alatt tűzzel, vassal próbálták visszaszorítani. Ugye ez a brezsnyevi egységesítés, akkor megint ott vagyunk, hogy akkor majd itt is a folklorizmus elleni harca az egyes kisebb népek identitásait visszaszorítják. Tehát azért próbáljunk már meg ezekben is gondolkozni. Nagyon szépen köszönöm, újabb ajtókat nyitottunk ki, de már nem lesz időnk ezeket bezárni. Nagyon szépen köszönöm Máté Áronnak, hogy eljött és beszélhettünk erről az EP ötletelésről, tervről, jelentésről, határozatról, majd eldöntjük később, hogy mi is volt ez. A Nemzeti Emlékezet Bizottságának az alelnöke, történész volt a vendégünk. Köszönöm.